Még kell 2 round. 3, nem? Hogy hány round kell? 2, hát. Nigger. Chill out, nigger. És a Steam Maps-ra úgy. Ez például nézi, de miért nem csinál senki más semmit sem? Uraim, miért a mag héttel megyünk föl? Errefelé. Long dish, bro. De ez Netflix se tolja, tesó, úgy. Full job, woman, full job. Nagyon. Ott van, oda látás. Nagyon jó, végre! Végre sikerült ellőnöm. Itt vagyok alattam. Kobe! Itt van alul. Előttem fejbe. Magyarul. Mit küldtem? Kedves vagy. Hozd eljön, hozd. Kigosz ki. You're a nigger. Csinálod véget. És tedd le az AWP-t. Ne tedd le! Használd az AWP-t, tesó. Szólj. One more B, bombi! Mögöttem, B-n van. Pusolj. Nem!